bulizzunk! Ó, ha-hó pokolyó! Ha-hó! Mi az? Lufi! Tyű, egy léggömb! Jaj, de szép! Ha-hó, Eli! Mi az? Egy torta! Fincsi! Ha-hó, Pato, mi van nálad? Egy ajándék? Értem már! Csapni akartok egy nagy buli! Buli! Hurrá! Hurrá! Buli lesz! Tyű, de izgalmas! Már alig várom! A Mars Fivérek műsora. Tányér. Pohár. Pohár, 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 pohár. Pohár, ez egy pohár. Gyertya. Polip segíteni akar. Megmondanátok Polipnak, mi van Pokolyó kezében? Lufi! Egy lufi! Úgy bizony, ez egy lufi. Fújd! A lufit fel kell fújni, Polip. Jaj, de jó! Ügyes vagy, Polip! Ajaj! Újabb lufik! Lássunk hozzá a lufi fújáshoz! Ajaj! Tűha! Ebből baj lesz! Oda sem merek nézni. Színkerék. Üdvözlök mindenkit a játékban. A mai színünk a sárga. Mindenki keressen valami sárgát. Gyerünk! Sárgát. Valami sárgát. Hadd nézzem a képeiteket. Egy gumikacsa. Egy citrom. És egy locsolókanna. Jó. Keressetek még sárga dolgokat. Egy sárga virág. Pompás. Egy sárga busz. Nagyszerű. És ez? Tudjátok, mi ez? Valentina! Igen, ő is sárga. Ilyen a sárga. Szegény Polip. Jól vagy, Polip? Megmondanátok Polipnak, hogy mi ez? Torta! Ez egy torta! Úgy bizony, ez egy torta. És mi van Patónál? Ajándék! Úgy bizony, ajándék. Meglepetés! Tyű!
Tyű, szóval Polipnak rendezték a bulit. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Polip! Énekeljünk! Today we have a party, let's blow up some balloons. We have a cake with candles, we're ready to dance. Today we have a birthday, let's open all the presents, yeah. Luffy! Dora! Blow up some balloons. We have a cake with candles. We're ready to dance. Today we have a birthday. Let's open all the presents. Eli ajándéka. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ha! Tyű, nézd csak, Pokolyó! Ma valakinek születésnapja van. Tudod, kinek van születésnapja, Pokolyó? Halljuk. Ja, értem. Találjuk ki mi magunk. Ez egy találós kérdés. Kitalálja valaki közületek, hogy kinek van ma születésnapja? Elinek van születésnapja! Úgy bizony! Ma van Eli születésnapja. És később majd bulit is rendez. Nagyon izgalmas. De Pokolyó, tudod már, mit adsz Elinek ajándékba? Nem. Na és akkor mi lesz? Csinálok neki. Ó, ez igen. Nagyon jó ötlet. Ajándékot készítesz Elinek. De, Pokolyó, mit csinálsz neki? Tudod már? Mit? Ja, értem. Egy újabb feladvány. Nekünk kell rájönnünk. Csoda mókás. De nem sokára kezdődik a buli. Szerintem ideje hozzálátnod, Pokolyó. Pokolyó! Mit csinálsz, Pokolyó? Ó, már értem. Ezekből a szép formákból készítesz ajándékot Elinek. Remek ötlet! De vajon mi lesz belőle? Ez kezdetnek jó. Egy szép, nagy, rózsaszínű golyó. Ez csodás, Pokolyó, de... Vajon mi ez? Értem. Még nem fejezted be. Hát alig várom, hogy megtudjam, mi az. Júj, de izgulok! Ezt is mind ráteszed az ajándékodra. Hú.
Vajon mi lesz Pokolyó ajándéka? Most már kitalálhatjuk? Na, hadd nézzem. Jó nagy, rózsaszínű, és Eli ajándéka lesz. Szóval olyas valami, aminek Eli örülni fog. Eli kap egy Elit. De... Szerintetek nem hiányzik valami Eliről? Mondd, Eli melyik része hiányzik Pokolyó? Segítetek Pokolyónak kitalálni? Mi hiányzik Eliről? Eli ormánya! Úgy bizony, eltaláltátok. Még egy ormány kell Elinek. Úgyhogy tedd rá, Pokolyó. Tudod, hol a helye? Pokolyó, szerinted tényleg ott a helye Eli ormányának? Ja, értem, csak játszol. Ez mókás. Hát ez tényleg nagyon vicces, Pokolyó. De most komolyan, hová kerül Eli ormánya? Oda bizony. Hát ez nagyszerű. Pokolyó egy csodás Elit készített Elinek. És a buliáról sem fog lemaradni. Gyerünk, menjünk gyorsan! Boldog szülinapot, Eli! Nagyon szívesen. Tudod, ezt tőlünk is kapod. Nagyon-nagyon szívesen, Eli. Örömmel adtuk. Boldog szülinapot, Eli! Kívánjunk neki mindannyian boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Eli! Pápa, nem sokára találkozunk. Táncverseny. Ahó, Pokolyó! Ahó, Pátó! Ahó! Nézd! Ahó, Eli! Villogó padló, lemezjátszó, hangos zene, fények! Fantasztikus! Ez egy diszkó! Íme a táncparkett! Gyerünk, Pátó! Jól nyomod! Ügyes voltál, Pátó! Tapsoljuk meg Pátót! Nagyon jól táncolt! Hihihihi!
Mi a baj, Pokolyó? Nem tetszett Pátó tánca? Nem. Pátó szerint azért nem tetszett a tánca, mert féltékeny vagy rá, Pokolyó. Ügyes vagy, Pokolyó! Milyen jól táncolsz! Ajaj, Pátó ezt nem hagyja annyiban. Ebből táncverseny lesz. Nagyon klassz volt, igaz, Pokolyó? Ó, ismét a táncparketten. Ezúttal a polippal ropja. Pokolyó azt kéri, hogy tapsoljunk. Rajta, gyerekek, tapsoljunk! Hát ez meg mi? Nehogy azt mondd, hogy még egyet táncolsz, Pátó. Pokolyó úgy gondolja, neki még jobban megy. Teljes a fejetlenség. Most Eli lép a táncparketre. Ó, már értem! Elinek támadt egy jó ötlete. Táncoljatok együtt, mindannyian! Csodás! Na, ez jó volt! Álljon fel mindenki! Táncoljunk! Gyertek mindannyian! Hű, de baba! Éljen Eli! És éljen a közös tánc! Pápa, nem sokára találkozunk!
folyó! Mindenki ajándéka. Nézzétek, itt van Pátó, Eli és Pokolyó. Ahó mindenki! Jaj, de jó! A labda pattogtatás a kedvenc játékom. Mi az, Pátó? Mi a baj? Ó, mi az? Meg tudja mondani valaki, mi az az ejtőernyő alatt? Ajándék! Egy ajándék! Úgy bizony, de izgalmas. Vajon kié? Nincs rajta. Eli! De Eli! Tinnye? Hogy mi? Pátó! Ajaj! Ti hárman figyeljetek! Fölösleges civakodni! Nézzétek! Ha-ha, látjátok? Jut mindenkinek! Hű, Eli szerint az ő ajándéka lesz a legjobb. Mit gondoltok, bontsák ki a barátaink az ajándékaikat? Igen, nyissátok ki! Nyissátok ki az ajándékokat! Igen, mindenképpen! Gyorsan, lássuk, mit kaptatok! Színes madzagok. Elég szokatlan ajándék, de hasznos. Úgy látszik, Pátó szerint a madzag buta ajándék. Na és te mit kaptál? Tyühühü, ez egy színes papírlap. Csodálatos! Jól van, Eli, tudom, hogy nem tartod valami nagyra az ajándékaikat. De te mit kaptál? Mi ez? Egy doboz kék pálcika. Remek! Na, Pátó, Pokolyó! Nézzétek csak! Látjátok, milyen jó ajándék a pálcika? A madzaggal is jól lehet játszani. Mi ez? Pátó, ez a te papírlapod? Hű, milyen ügyes kacsa vagy! Hát ezek tényleg nagyszerű ajándékok. Igen? Tessék, Pokolyó? Hiszem, értem. Megmondjátok Pokolyónak, mit csinálhatnak az összes ajándékból együtt. Papírsárkány! Papírsárkányt, igen! Ha mindenki odaadja az ajándékát, akkor készíthettek egy papírsárkányt. Bámulatos! Milyen gyönyörű sárkány! Remek! Thank you.
Gyerünk! Ajaj! Úgy látszik, nehezebb fölrepíteni a sárkányt, mint hittük. Ügyes vagy, Ellie! Nagyszerű pató! Éljen, hogy megosztoztatok az ajándékokat, és éljen, hogy együtt csináltatok valami jót. Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó zenekara. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Mi van a dobozban? Egy trombita. Trombita! Tudod, mire való a trombita? He? Nem, a trombitát nem tesszük a fejünkre. Nem, nem is nézünk át rajta. He? Ez az! Ezt csináljuk a trombitával. Játszunk rajta. Ó, és egy dob. Egy gitár. De klassz! Játszom! Ajjaj! El kellene egy kis segítség. Barátok! Ha-hó, Ellie! Ellie! Keresd, Ellie! Pokolyó szeretné, ha rákeresnél egy szóra a számítógépeden. Hangos! Ellie most azt keresi, mi hangos. Hangos! Igen, ez hangos. Nagyon hangos! Pokolyó most arra kíváncsi, hogy mi halk. Ez nagyon halk. Köszönöm, Ellie. Igen, köszönjük, Ellie. Ügyes vagy. És most következzék Pokolyó zenekara. Ellie! Megmondanátok, min játszik Ellie? Gitáron játszik. Úgy bizony, gitáron. Ellie gitározik. És Pato! Ő min játszik? Dobol! Pato dobol. Úgy bizony, dobol. És végül, Pokolyó! Min játszik Pokolyó? Trombitán, így van. Jól van, banda, gyerünk! Oh, jaj. Formálósdi.
Egy háromszög. Háromszög. Egy négyszög. Négyszög. Egy kör. Kör. Háromszög, négyszög, kör. Tű, ez meg mi pokolyó? Vonat. Értem. Összeraktál egy vonatot a háromszögből, a körökből és a négyszögekből. Repülő! Egy repülő. Megmondanátok a formák nevét? Mik ezek? Háromszögek! Ez mi? Kör! És ezek? Háromszög, négyszög, kör. Ez túl hangos, pokolyó! Pokolyó! Megtennéd, hogy Pátó, ez iszonyúan! Csend legyen! Bocsánat, de szörnyen hangos volt. Várj! Gitár! Dob! És trombita. Na, így már jó. Látod, mi történik, amikor mindenki együtt játszik? Gyönyörűen muzsikáltok! Énekeljünk! Gitár, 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 trumpet, trumpet! Guitar, trumpet, drum, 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 trumpet, trumpet, guitar. Shh, halkan. Hangosan, hangosan. Shh, halkan. Pokolyó táncol. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó, Pátó! Ha-hó! Szerinted mi ez, Pokolyó? Csíha, micsoda meglepetés! Ne félj tőle, Pátó! Ez mókás! Nézd csak, Pokolyó megnyom egy másik gombot!
sárga bögre, görbe bögre. Két kis kék pap, két képet kap, sárga bögre, görbe bögre. Ugye milyen érdekes? Beszél és zenél is. Tudod, mi ez, Pokolyó? Pato? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy mi ez? Rádió! Ez egy rádió! Úgy bizony! Ez egy rádió! Rádió! Ügyes vagy, Pato, hogy te milyen jól riszálsz. Úgy látom, Pokolyó is szeretné megpróbálni. Pokolyó táncol! Eli is megjött. Eli táncol. Gyönyörűen táncolsz, Eli. Pokolyó táncol. Mi baj van, Pokolyó? Nem akarsz táncolni? Hát akkor táncolj! Mi baj? Hogy nem tudsz úgy táncolni, mint Pato? És úgy sem, mint Eli? Ez a baj! Jó, te nem úgy mozogsz, mint Pato és Eli. De ismerek valakit, aki pontosan ugyanúgy táncol, mint te. Tudod, ki az? Pokolyó! Kérlek szépen, mutasd be a Pokolyó táncot! Ti kíváncsiak vagytok a Pokolyó táncra? Mondjátok meg neki, hogy táncoljon! Gyerekek, kérjétek meg Pokolyót, hogy táncoljon! Kérlek, táncolj, Pokolyó! Úgy szeretnénk! Jaj, de jó! És most táncoljunk mindannyian! Álljon fel mindenki! Táncoljunk! Ó, sokféleképpen lehet ám táncolni. Mindenki megpróbálhatja. Éljen a tánc, és éljen Pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk.
az ünneprontó. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Mi ez? Egy rádió? És léggömbök? Vajon mire készül Pokolyó? Buli, buli, buli! Éjjel! Bulira! Nagyszerű! De kinek rendezed a bulit, Pokolyó? Pokolyónak! Szóval magadnak rendezel bulit. Találjuk ki, hogy kit hív meg, Pokolyó. Barátokat! Barátokat, hát persze! Éljen, éljen, éljen! One, two, three! Csí! Nézzétek, Pátó, hogy viszál! Mi a baj, Pokolyó? Miért állítottad le a zenét? Új játék! Játszunk! Hát ez jó móka lesz. El kell kapni a labdát, de fürgén. Mi? Ja, értem már, passzolni kell. Ki? Á, értem, vinni kell a labdát. Megint! Hát végül is ez a te bulit, Pokolyó. Na, ez jó volt. Gyerünk, Pátó! Állj! Állj! De Pokolyó, csak most kezdődött a jó része. Új játék! Éljen! Értem. Pokolyó azt akarja, hogy mindenki ugráljon fél lábon. Na, játszunk ilyet? Rajta mindenki ugráljunk! Csak lábon lehet. Pokolyó? Na, ez jó mulatság. Tapsoljunk együtt a zeneritmusára. Mindannyian! Állj! Pokolyó, mi a baj? Miért állítottad le a bulit? Mindenki olyan jól érezte magát.
Értem. Azért, mert a barátaid nem azt csinálták, amit te akartál. De Pokolyó, hagynod kell, hogy mindenki jól érezze magát. Ez a buli lényege. Végül is a buli nem sokat ér barátok nélkül. Mit gondoltok? Hívja vissza Pokolyó a barátait? Igen! Hívd vissza őket! Bocsánat. Jaj, hagyd már ezt, Pokolyó! Csak viccelt! Éljen, Pokolyó! Éljen a közös buli! Pápa, nem sokára találkozunk! Gyerünk, Pokolyó! Beöltözősdi. Ahó, Eli! Hű, nézzétek, milyen szép cipője van Ellinek! Ahó, Pato! Patónak meg a kalapja divatos, és a csokornyakkendője csodás! Ó, ahó, Pokolyó! Ez aztán a nadrág. Á, értem már. A barátaink beöltözősdit játszanak. De jó. A Mars Fivérek műsora. Napszemüveg. Sapka. Sapka, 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 Ahó, Valentina! Megmondanátok Valentinának, mit visel Eli? Cipő! Eli cipőt visel! Megmondanátok Valentinának, mit visel Pato? Kalapot és csokornyakkendőt! Megmondanátok Valentinának, mit visel Pokolyó? Nadrágot! Nadrágot visel! Szerintem Valentina is szeretne beöltözősdit játszani. Ajaj, ez a cipő túl nagy neki. A kalap is túl nagy. Őha, a nadrág is. Állatos összekötősdi. Ahó, Pokolyó! Á, értem. Most csak a képre figyelsz.
Tudod, mi ez? Kössük össze a pontokat, hogy kész legyen a rajz. Na és most, Pokolyó, most már tudod, milyen állat ez? Nem? Akkor kössünk össze még több pontot. Most már tudod, milyen állat ez, Pokolyó? Megmondanátok Pokolyónak, hogy mi ez? Ez egy béka! Egy béka! Béka. Úgy bizony, egy béka! Szegény Valentina nem tud beöltözősdit játszani. Mi az, Eli? Azt mondod, Valentina fölvehetné Pátó csokornyakkendőjét? Tyű, Valentina! Milyen csodálatos masni! Énekeljünk! Cipő. Kalap. Nyakkendő. Nadrág. Nadrág. Masni. Cipő. Kalap. Napszemüveg. Napszemüveg. Nyakkendő. Masni. Öltözködj. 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 Bálna szülinapja. Ha-ho, Pokolyó! Mit csinálsz? Hát persze. Várunk. Egy rajzot készítettél, és milyen szépet. Tudja valaki, hogy mit ábrázol a kép? Egy bálnát! Bálnának csináltad a rajzot? Várjunk, ma van bálna születésnapja. És a bálna szülinapi bulit rendez. Eli, te viszel ajándékot bálna szülinapi bulijára? Egy léggömböt. De hogy fogod becsomagolni? Ügyes vagy, Pokolyó! Vajon bálna kitalálja-e majd, hogy mi ez? Pátó! Nézzük, Pátó, mit csinál bálnának. Milyen fincsi süti, Pátó! Bálna biztos nagyon fog örülni az ajándékainak. Bálnai! Ajaj, ez olyan hang volt, mint amikor egy léggömb
kipukkad. Ajjaj. De legalább a rajz és a süti még megvan. Milyen helyes hal. Pató, azt hiszem elvesztettél valamit. A sütidet. Gyanítom, hogy a halacska befalta. De legalább Pokolyó gyönyörű rajza még megvan. Igen, nézzétek! Boldog szülinapot, Bálna! Bálna, tudod, izgalmas utunk volt. Mindenki csodaszép ajándékot hozott neked. Eli egy pompás lufit akart adni. De sajnos útközben kipukkant. Pató pedig finom sütit sütött neked. De sajnos egy kis hal mind befalta. Szerencsére egy ajándék azért még maradt. Pokolyó készített neked egy csodálatos szülinapi rajzot. Ajaj, a víz eláztatta Pokolyó gyönyörű rajzát. Ójaj, se lufi, se süti, se rajz. Nézzétek, Bálna így is örül, pedig nem kapott lufit, sütit vagy rajzot. Meg tudjátok mondani Pátónak, Pokolyónak és Elinek, hogy mit, pontosabban kit vittek el mégis Bálna buliába? Magukat! Igen, Pokolyó is, Pátó is, Eli is itt van. Éljen a legjobb ajándék, a barátok! És éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk! Pápá! Pokolyó! Pokolyó léggömbje. Nézzétek, itt jön Pokolyó! Megmondanátok, hogy mit hoz? Úgy bizony, léggömböt, méghozzá egy gyönyörű léggömböt. Thank you.
Megmondanátok Pátónak, hogy mi bántja Pokolyót? Nem. Elvesztette a Luffyját! Elszállt a léggömbje. Tű, nézd csak Pokolyó! Nem, Pokolyói! Lássuk csak, jól értem. Addig nem játszol egyik barátoddal sem, amíg vissza nem jön a Luffyd. Szóval, ha a Luffyd nem jön vissza, akkor soha többé nem fogsz játszani. De vannak dolgok, mint például az elveszett léggömbök, amik egyszerűen nem jönnek vissza. És ezen senki sem tud változtatni. Értem. De Pokolyó, senki sem akadályozza meg, hogy játssz a barátaiddal. Neked kell úgy döntened, hogy újra vidám leszel. Hurrá! Barátom! Na, így már sokkal jó. Éljen, Pokolyó! És éljen, hogy vannak barátaink, akiket nem fúj el a szél. Pápá, nem sokára találkozunk. Magyar hangok. Galambos Péter. Kis Vidadorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Nagy Gereben, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.